Jó estét kívánok! Önök a napjainkat látják. Előzetesként lássuk, milyen témákkal foglalkozunk a mai műsorunkban. 5 hónapja vannak előzetes letartóztatásban az újabb temerini fiúk. Az egyre szaporodó biztosítási csalások hátrányosan érinthetik a becsületes sértetteket. A témáról Szilágyi Miklós ügyvéddel beszélgetünk. Hogyan hathat ki egy közösségre a nemzeti összetételének mesterséges megváltoztatása? A kérdésre Penovácz Katalin szociológussal keressük a választ. Immár 3-szor sétáltak a Down-szindrómások megsegítéséért Zentán. Öt hónapja vannak előzetes letartóztatásban az újabb temerini fiúkként elhíresült fiatalok. A 7 fiút nemzeti, faji, vallási gyűlölet vagy türelmetlenség kiváltásával, illetve szításával vádolják. De ha 1 hónapon belül nem történik jogerős vádemelés, az ügyben ki kell engedni őket az előzetesből. 5 hónappal ezelőtt helyezték vizsgálati fogságba az úgynevezett újabb temerini fiúkat. Jogerős vádirat még mindig nem létezik az október 21-én történt temerini incidens kapcsán. Bozóki Antal ügyvéd szerint, amennyiben nem emelnek vádat az elkövetkező 1 hónapban, szabadon kell, hogy bocsássák a fiúkat. Több mint 1600-an írták alá azt a petíciót, amelyben azt kérik, hogy a tavaly októberi temerini incidens magyar vádlottja ügyében ne ugyanaz a bíró ítélkezzen, aki 8 évvel ezelőtt az akkori temerini fiúkra 64 évnyi börtönbüntetést szabott ki. Ezt a polgárok saját kezdeményezésükre gyűjtötték. Pontosan 1614 aláírás van Vajdaság különböző helyiségeiből. Számomra postán érkeztek az ívek, illetve személyesen hozták el, miután a közvélemény tudomást szerzett erről az eljárásról. A petíciónak jogilag nincs kötelező érvénye, viszont Bozóki Antal védőügyvéd kezdeményezésére lehetőség nyílhat arra, hogy a bírósági eljárás magyarul folyjon. A tanácselnök átadta a vádlottaknak azt az átiratot, amely révén nyilatkozhattak arról, hogy magyar nyelven szeretnék-e folytatni a tárgyalásukat. Ha úgy döntenek, hogy igen, az ügyet egy másik bíróság veszi át. A 7 fiatal október 22-e óta van vizsgálati fogságban, amelynek a 6 hónapos végső határideje április 22-én lesz. A felső bíróság büntető tanácsának ebben az időszakban, ami még hátra maradt, dönténie kell arról, hogy milyen nyelven folyik az eljárás, hogy kivételezi-e az Zdenka Stakics bírónőt, és hogy egyáltalán vizsgálati fogságban maradnak-e a fiatalok. Mint ismeretes, a fiatalok ügyében a vádiratot még mindig nem hozták összhangba a büntető eljárási törvény 266. szakaszában előírt követelményekkel. A 8-rendű vádlott Predrag Novákovics az ügyész legújabb iratában, amit Bozóki elkapott, nem szerepel. A bíróság szóvivője szerint ez azért van, mert a rávonatkozó vádirat nem változott, így Bozóki ügyvédnek nem is küldték át a rávonatkozó részt. Ebben a változatban, illetve ebben a javításban, ha egyáltalán ezt lehet javításnak nevezni, ebbe valóban nem szerepel a Predrag Novákovicsnak a neve, és semmilyen indoklás sem nincsen benne, hogy most akkor ő vádlott-e vagy nem vádlott. De ha úgy tolmácsoljuk, hogy ez csak erre a 2 pontra vonatkozik, akkor a Predrag Novákovics a korábbi vádira szerint igenis továbbra is vádlottként kell, hogy szerepeljen az eljárás során. Viszont ha már a Novákovicsnál tartunk, akkor ott fölmerül az a kérdés, hogy őt is miért nem ugyanazzal a bűncselekménnyel vádolták, mint ezt a 7 fiatalembert, holott ugyanúgy részt vett ebben a nevezzük verekedésnek, és a Novákovicsot pedig még januárban hazaengedték az előzetes letartóztatásból, illetve a vizsgálati fogságból. A fiúk védője kifogást nyújtott be a vádirat új változata ellen, most pedig a felső bíróság tanácsának a válaszlépését várják. A tanácsnak kell dönteni, hogy ez a vádirat most megfelel a büntető eljárási törvény követelményeinek, vagy nem felel meg. Az én véleményem szerint nem felel meg.
Tehát az ügyész valójában nem tudta, 5 hónap elmúltával se tudta elkészíteni a vádiratot olyan módon, ahogyan azt a törvény előlátja. Ez szerintem teljesen elegendő ok arra, hogy a börtönben lévő fiatalokat kiengedjék. Koperec Nándor, az egyik vádlott Koperec Csongor édesapja szerint a fiúkat nagyon megviselte ez az 5 hónap, főleg, hogy a tanúk szerint fia nem is volt jelen a történtekkor. Van 15 tanú, aki tanúsította, hogy nem volt ott, és mégis börtönben van. De szóval az is a másik, hogy az idősebbik fiam száz szerencse, hogy nem volt Temerinben, hanem a nagylányánál volt Zentán, és azért nincs a börtönben, mert mivel, hogyha Temerinben lett volna, ő is börtönben lett, ülne mostan, mert ki lett neki írva szintén a letartóztatási parancs. Az apa szerint a rendőrség szándékosan tartóztatta le fiát, mivel a külsőjük miatt már egy ideje szemmel tartják mindkét gyermekét. A temerini rendőrség már régóta pályázik a fiúkra. Azért, mert kopaszok, azért, mert tetováltak, azért, mert fekete ruhát hordanak, meg magyar föliratos pólókat, meg ilyen. Szóval az öltözködésük véget és a hajuk, szóval a hajviseletük véget, mivel hogy nincsen hajuk, az véget, toppon vannak. Ártatlanul ül bent a gyerek, és ezt mostan gondolom nehéz elviselni, mert ugye, hogyha valaki bűnös, azt úgy ül bent, ugye az is nehéz, de azért tudja, hogy mély ül bent. De ha valaki ártatlanul ül bent, az egy kicsikét fájóbb dolog. Bozóki ügyvéd az igazságszolgáltatás felülvizsgálását kéri az illetékes minisztériumtól és az ombudsmantól, mert mint mondja, az újabb temerini fiúkat jogtalanul tartják még mindig fogva. Műsorunkat a következő témánkkal folytatjuk. Ha balesetet szenvedünk, akár gyalogosan vagy járművünkkel, sok esetben kártérítésre számíthatunk. Sokan azonban nincsenek tisztában sem a jogaikkal, sem azzal, hogy mi ilyen esetekben a teendő. Az ezzel kapcsolatban felmerülő kérdéseket műsorunk vendégével, Szilágyi Miklós ügyvéddel, bírósági tolmáccsal, fordítóval próbáljuk megvilágítani. Üdvözlöm a stúdióban! Így van, tehát sok esetben nem tudják az ügyfeleim se, és a polgárok sem azt, hogy kártérítésre szinte mindig van joguk. Ha az utcát említette, akkor ugye a sűrű eset a kutyaharapás, vagy az aknábás is. Ilyenkor mindig az első lépés, hogy orvoshoz kell menni, vagy orvost kell hívni, hogyha olyan állapotban van a polgár, hogy nem tud orvoshoz saját maga elmenni. Nagyon fontos, hogy ez közvetlenül a baleset után legyen, tehát ne várjunk meg egy hetet, főleg a kutyaharapás esetében hallottam olyat is, hogy a feleség hazament még megfőzni az ebédet, és ott viszont más komplikációk is lehetnek ugye a kutyaharapással kapcsolatban. Amikor az orvosi lelet megvan, akkor tulajdonképpen már elkezdtük a megalapozását annak, hogy egy kártérítési kérelemmel forduljunk az illetékesekhez. Amennyiben maradunk az utcánál, az illetékesek általában a községi szférába keresendőek, tehát... Kik a felelősek? Pontosan? Hát általában, tehát ugye mert nem tudhatjuk, hogy ki az, aki mondjuk épp azért az aknáért felelős, lehet, hogy a vízvezetéké, lehet, hogy a gáz szolgáltatója az a, mondjuk az a, ahova beestünk, ahol esetleg lelopták a fedelet. Ebben az esetben mindig azt ajánlom, hogy a község felé, és pedig a jogvédőnek kell írni egy kereseti kérelmet, mert sok esetben, hogyha ő nem is tud önmaga segíteni, akkor megmondja azt, hogy kihez kell fordulni. És hát itt, hogyha esetleg az érintettnek magánbiztosítása is van, akkor feltételezem, hogy onnan is számíthat valamiféle kártérítésre. Így van, tehát nem zárja ki egymást az, hogy valakinek magánbiztosítása van, mert hát ugye nem is lenne logikus, hogy valaki saját magára költ úgymond azzal, hogy magánbiztosítása van, és akkor ezt a kettő kizárná egymást, úgyhogy párhuzamosan több biztosító társasághoz is lehet fordulni kérelemmel attól függően, hogy hol, ugye mire van biztosítva a polgár. Közlekedési baleseteknél némileg más a helyzet. Ugye ott néhány éve az autóra kötött biztosítás esetén kapnak az autó tulajdonosok egyfajta európai uniós betétlapot. Ez
ez lehet az első lépés, a betétlap kitöltése, vagy esetleg valami más? Nem ajánlom tulajdonképpen az európai betétlapot, vagy az európai jelentést, mivel van egy nagyon rossz megkötése, kettő is. Az egyik az, hogy van egy maximális összeg, amit kiszoktak fizetni, amennyiben európai jelentés van. A másik az, hogy ki van zárva az, hogy valakinek testi sérülése van, mert hogyha testi sérülés van, nem is lenne szabad ugye az európai jelentést kitölteni, mert annak az az egyik alapfeltétele. Nem mindig tudhatja azt a személy, hogy van-e valamilyen sérülése, ne adj Isten belső sérülése, és így úgymond lehatárolja magát, úgyhogy én mindig az mellett vagyok, hogy rendőrt kell hívni, és meg kell kérni amennyiben, mert van egy olyan lehetőség is, hogy nem csinálnak helyszínelést a rendőrök, hanem csak egy jelentést írnak. Én minden esetben appellálok afelé, hogy mindig helyszínelés legyen, mert akkor képekkel van illusztrálva az, hogy tulajdonképpen mi történhetett, hol vannak törmelékek, ami sokkal könnyebb aztán egy biztosítási folyamatban ezt kártéríteni, úgymond. Nem mindenkinek lehet világos, hogy a saját biztosítása kinek a kárának a megtérítésére vonatkozik. Ez hogy van? Milyen esetekben fizet a biztosító? Ez is egy téves gondolatnak a szüleménye, tehát mink, mikor biztosítjuk az autót, vagy a polgár, mikor biztosítja, tulajdonképpen a saját felelősségét biztosítja. Amennyiben ő maga kárt okoz valakinek, az a másik fél a mi biztosítónktól követelheti a kártérítést. Tehát ez tulajdonképpen azt a célt szolgálja, hogy minden esetben tudjunk valakihez fordulni kártérítési igényel, tehát ne legyen olyan, hogy mondjuk egy szegény ember hajtott belénk, és akkor nem tudjuk megfizetni kárunkat, ezért a biztosító mindig ott, hogy effektíven és gyorsan rendezze a kártérítést. Tehát ha harmadik személynek okozok kárt, akkor az én biztosítom fizeti ki azt, amennyiben ugye megvannak a feltételek. És mi függ attól, hogy annak a balesetnek mi voltunk-e az okozói, vagy a baleset másik érintett fele? Ez egy nagyon-nagyon komplex kérdés, ha nagyon leegyszerűsítjük, akkor ugye az van, hogy van egy felelős és a másik, aki elszenvedte a kárt, akkor ugye az fog jelentkezni a biztosítónál, aki elszenvedte a kárt. Mink nem tudunk a saját biztosítónknál jelentkezni, mikor mi magunk voltunk a kár okozói, olyankor jön képbe még a magán biztosítás, ahol esetleg tudunk valamit úgymond behajtani, de ugye nekünk nem jár ez a fajta felelősségbiztosításból az összeg. Ugyanúgy ezért jó az utasokra is mondjuk kötni egy ilyen biztosítási kötvényt, és őket is lebiztosítani, tehát akik velünk utaznak, abban az esetben, hogyha mink hibázunk, abban az esetben ők is kártérítést kapnak. És hogyha mi okozzuk a balesetet, és a másik autóban vannak sérültek? Az mindenképpen a mi biztosítónknak a felelőssége. Tehát ha busszal történik, ugyanaz a helyzet. Tehát a másik félnek a biztosítója kell, hogy rendezze a számlát. Említett a testi sérüléseket, de nem csak testi sérülések lehetnek egy ilyen baleset esetében. Mik azok az esetek, ami alapján kérhetünk kártérítést? A két legelterjedtebb formája kártérítésnek, meg amiért igényelhető a kártérítés, az a félelem és a fájdalom. És sokszor a félelem sokkal nagyobb kár, hogy úgy mondjam idézőjelben, mint a fájdalom, mert a félelem az egy olyan dolog, ami maradandó is lehet, az pedig egy olyan állapot maradhat, amikor félünk a közlekedésben, tehát bennünk marad az, hogy valamilyen traumát éltünk át, és ez folyamatosan visszajön. Ezen kívül pedig van olyan is, hogy elcsúfnyítás is. Tehát, hogyha valamilyen maradandó sérülés marad, aminek meglátszik tehát meglátszik egy heg, meglátszik neki a nyoma, erre is lehet, meg ugyanígy van ugye mikor már nagyobb balesetekről van szó, és halálesettel jár az a baleset, akkor egy közeli személynek az elvesztése is kártérítésre ad jogot. Ugye a testi sérüléseknél egyértelmű a helyzet. Orvosi vizsgálat történik, látleletet csinálnak, és konkrét nyoma van annak, ami alapján kérhetjük a kártérítést, de a fájdalom, a lelki fájdalom, az ijegység, a stressz, az egy kicsit megfoghatatlan kategóriának tűnik. Ezeket hogy lehet bizonyítani? Így van, tehát a biztosítók se nem túlságosan nagy szeretettel fordulnak abba az esetben hozzánk, amikor csak félelemről van szó.
mert épp így, ahogy ön is mondja és megállapítja, hogy nagyon nehéz bizonyítani. Ilyenkor általában inkább bírósági úton szoktak megoldódni szakértővel ezek a gondok, de én még egy praktikus tanáccsal élnék a nézők felé. Akkor is, ha nem éltünk át semmilyen fájdalmat, akkor is menjünk az orvoshoz, hogy elmondjuk, hogy érezzük magunkat. Tehát az már egy bizonyíték, hogyha mink elmentünk az orvoshoz, és mondjuk azt mondtuk, hogy nagyon idegesek vagyunk, hogy rezeg a kéz, és ezt mindet állapítsa meg az orvos, mert ez tulajdonképpen közvetlen bizonyíték a félelemnek. De hogyha például van egy koccanásos baleset, ami rendszeresen előfordul a városban, mennyire tanácsos úgy tenni, hogy nem hívunk rendőrt, hanem hogyha mi is okoztuk például a balesetet, vagy nekünk okozták, és mondjuk a lökhárítónk betört, és felmérjük, hogy ez nem tudom mekkora összegbe kerülhet, megegyezéses alapon oldjuk meg ezt. Abban az esetben tudnám a megegyezést ajánlani, hogyha tényleg meg tudjuk állapítani, hogy mekkora az a kár, amit elszenvedtünk. Egyrészt, másrészt, hogyha a másik félnek már rendelkezésre áll abba pillanatban az összeg. Mert ha nem áll abba pillanatban a rendelkezésére az összeg, akkor nagyon kérdéses, hogy utána meg tudjuk-e majd találni, vagy azt fogja mondani, hogy én életemben nem láttalak, nem történt semmi, esetleg még meg is javíthatja az autóját, és semmi bizonyítéka nem marad, akkor nagyon nehéz lesz, sőt, még azért is felelhetünk, hogy miért nem hívtunk rendőrt. Tehát amikor a másik félnek, mondjuk a másik fél érezzük bűnösnek, ott van az összeg, és ki tudja fizetni a megállapított vagy gondolt kárt, akkor abban az esetben lehet. Persze nem fogunk mindenért rendőrt hívni, amennyiben tényleg nem akkora a sérülés, valószínűleg, hogy nincs szükségre. És előfordulhat-e például olyan eset, hogy mi okozzuk a balesetet, a kár gyors megtérítése érdekében a biztosítónk fizet a károsultnak, és utána úgy dönt, hogy behajtja rajtunk a kifizetett összeget. Igen, tehát megvannak a föltételei ennek. Tehát onnan induljunk ki, hogy nehogy megijesszük a nézőket. Tehát a mindenféleképpen nekünk a biztosítással jár az, hogy hibázhatunk, és hogy lehet tehát megtéríteni ezt a kárt, tehát megtéríteti harmadik személynek a kárt. De vannak olyan alkalmak, ugye, amikor be fogja hajtani rajtunk a biztosító azt, amit kifizetett. Ezek közé mondjuk a legalapvetőbbeket mondom, ha nincs nálunk engedély, vagy ha a bíróság elvette az engedélyt, és így hajtunk, alkoholos állapotban hajtunk, vagy drogok hatása alatt, ott hagyjuk a helyszínt. Tehát ez mind olyan esetek, amikor be fogja rajtunk hajtani a biztosító az összeget, amit kifizetett, meg ugye a legfontosabbat nem vettem, nem mondtam azt, hogyha szándékosan követtük el a balesetet, akkor is be fogja hajtani az összeget. És mivel kártérítések megtérítéséről és pénzről van szó, így egyértelmű, hogy a leleményes emberek keresik a visszaélés lehetőségét, és egyre többen vissza is élnek a biztosítási helyzettel. Néhány hete az újvidéki rendőrség 11 személyt vett őrizetbe, 7 személy ellen pedig bűnvádi eljárást indított, ugyanis több személyt rávettek arra, hogy kenőpénz fejében azt állítsák, hogy a balesetet szenvedett autóbuszokon utaztak, és az állítólagos sérüléseikért kártérítést követeljenek. A csalók hamis buszjegyekkel igazolták, hogy valóban az adott buszon utaztak. A balesettel kapcsolatos információkat a tömegközlekedési vállalat dolgozóitól kapták. Az őrizetbe vett személyek több milliós anyagi kárt okoztak Újvidéknek. Alapos a gyanú, hogy a bűnözői csoport mesterségesen baleseteket idézett elő, valamint sérüléseket színleltek jogtalan haszonszerzés céljából. Újvidék polgármestere aggodalmának adott hangot, amiért mind gyakrabban történnek ilyen esetek a Székvárosban. Remélem mindenki, aki részt vett ezekben a csalásokban, felelni fog tetteiért. Nem csak a városunknak, az egész társadalomnak érdeke a bűnözés elleni harc. Újvidéken már mérhetetlen méreteket öltött a csalások száma, Szerbiában itt fizetik ki a legtöbb kártérítést. Vucevic hozzáfűzte, hogy néhány biztosítóház kénytelen volt elhagyni Újvidéket a folytonos visszaélések miatt. A DDOR-ban elmondták, a legrégibb újvidéki biztosító cég lévén őket érte eddig a legnagyobb kár a hamis bejelentések miatt. Arról viszont nem tudnak, hogy valaki emiatt ment volna el a városból.
Évi szinten az esetek 2-3%-a hamis, vagyis mesterségesen előidézett baleset. Ezekben az esetekben bizonyítani tudjuk a csalást, és együttműködünk az illetékes szervekkel. Minden bejelentést előírásszerűen kezelünk, alaposan utána járunk, és csak ezután állapítjuk meg, hogy valós esetről van szó, vagy csalásra utalnak a jelek. Amennyiben hamis bejelentésre gyanakszunk, részletesebben felülvizsgáljuk az ügyet, és bejelentést teszünk az illetékes szerveknél. A DDOR-ban elmondták, hogy különbséget kell tenni a között, amikor magánszemélyek a saját biztosítójuktól akarnak kicsikarni pénzt azzal, hogy mesterségesen előidézett autóbaleseteket okoznak, és a között, amikor valamely közvállalat ellen pereskednek az illetők, valós vagy ugyancsak hamis ügyekben. Amennyiben a magánszemélyek saját biztosítójuktól akarják csalással kikényszeríteni az összeget, a biztosítási ház méri fel a károkat. A felmérés abból áll, hogy felvételt készítenek a kárról, lefényképezik, majd jelentést írnak. Ezen felül megfelelő képesítéssel rendelkező szakemberek és ezekből alkotott szakcsoportok mondanak véleményt a kárról. Csak ezt követően kerül sor a felszámolásra vagy elfogadásra az előzőleg megkötött biztosítási szerződés szempontjai alapján. Gyakorinak számít az is, hogy a vállalat alkalmazottjai vagy a károkat felmérő szakemberek is benne vannak a csalásban. Ebből a bejátszásból is hallhattuk, hogy milyen gyakoriak a visszaélések. Na most ezeknek a visszaéléseknek a következményeit, vagyis az ebből adódó szigorításokat általában a becsületes polgárok sínylik meg. Ön észlelte, hogy a szaporodó visszaélések miatt gyakoribbak a szigorítások? Így van, tehát egy 2 évre visszamenőleg észre lehet azt venni, hogy az összegek csökkentek, amiket kifizet a biztosítótársaság. Ez valószínűleg ugye annak a következménye, hogy többen jelentkeznek biztosítási ügyben. A másik pedig az, hogy egy az, hogy lelassult a folyamat, a másik az, hogy sokszor elutasító választ kapunk a biztosítótól. Ez azért nem volt bevett szokás, mert tulajdonképpen a biztosító előtt, hogyha tiszta az ügy, akkor ő nem fog belehajtani minket egy bírósági perbe, mert tudja, hogy valószínűleg veszíteni fog. Ha veszít, akkor ki kell fizesse a perköltséget is. Sokkal inkább ugye azt fogja ajánlani, hogy kifizessen egy nagyobb összeget, mint hogy még a perköltségek is őt illessék. Viszont ma inkább azt tapasztalom, hogy minden módon igyekszenek elutasítani az embert, és esetleg arra is számítanak, hogy úgyse lesz pénze neki elindítani a pert. Persze ez ettől egy kicsit komplex. Mikor fordulhat elő az, hogy bírósági ügyre terelik az ügyet, vagyis mi vezeti őket erre? Tehát ők bíróságra... Van valamiféle szankció arra vonatkozóan, hogy kötelesek-e kiegyezni, vagy bírósági? Nem kötelesek kiegyezni, kötelesek választ adni 90 napon belül. Amennyiben kisebb kárról van szó, a határidő kisebb, viszont a 90 napot mondjuk egy határidőnek, abban az esetben ők kötelesek választ adni. Amennyiben választ nem adnak, vagy negatív lesz ez a válasz, jogunkban van pert indítani, és a Nemzeti Banknak is szólni, hogy végezze el az ellenőrzését ennek a biztosító társaságnak, hogy ugye tulajdonképpen mi történt. Az ügyfél saját maga dönti azt el, hogy indít-e pert. Amennyiben úgy néz ki, hogy tulajdonképpen tiszta az ügy, de mondjuk nincsen egy orvosi látlelet félelemre, mondjuk rá, akkor a szakértő meg tudja állapítani ezt a félelmet, és minden esetben azt ajánlom, hogy perre menjen az ügyfél, mert úgy is megtérítjük aztán majd a biztosító társaságtól azt az összeget, amit beleölt. Te említette ezt, hogy a biztosítók erre játszanak, hogy nem fogja vállalni az érintett személy a pluszköltségeket. Mik ezek a pluszköltségek? Az, ami biztos ilyenkor, tehát két szakértői véleményezés általában mindig van, amennyiben olyan sérülésről van szó. De kezdjük az ilyen alapvető utcai sérüléseknél, a már említett aknafedél hiány, vagy elcsúsztunk a jégen, kutya megharapott, ebben az esetben. Ugyanaz a helyzet, két szakértő biztos kell. Az egyik a félelemre, ez egy neuropszichiáter szokott lenni, a másik a fájdalomra, ez egy ortopéd orvos szokott általában lenni. Ez már olyan összeg, hogy mondjuk 30 ezer dinár ez a két ember, vagy pedig legjobb esetben mondjuk 20. Ez az, amit biztos, hogy ki kell fizetni. Amennyiben az ügyfélnek nincsen munkaviszonya, abban az esetben fel lehet szabadítani a bírósági költségek fizetése alól, de amennyiben munkaviszonyban van,
és még esetleg valamilyen nagyobb összegről beszélünk, tehát nem tudom, 2-3-4 ezer euróról vagy többről, abban az esetben igen komoly bírósági költségek vannak már csak azért, hogy elindítsuk. Említette ezt a 4-5 ezer eurót vagy többet, van igen. Valami felső határ, ami kifizethető? Kárnak, ezt meg. Igen, a kárnak, tehát van egy, tehát a biztosító társaság, amikor egyezkedünk, akkor van egy biztosított összeg, amitől többet nem lehet kérni. Tehát az, amiért vállalja a felelősséget a biztosító, viszont perben mindig lehet többet is kérni, azért mert akkor már az ügyfelet, tehát aki okozta nekünk a kárt, őt is belevonhatjuk ebbe perbe, sőt, bele is szoktuk vonni. Épp ezen okok miatt a kártérítésnek, a nem anyagi kártérítésnek az a lényege, hogy valami olyan dolgot tudjunk magunknak megvenni, vagy megtenni, amitől elfeledjük azt, ami történt velünk. Tehát valamilyen örömet szerezni magunknak, hogy a wellness hétvége. Mondjuk rá, igen, vagy pedig a nyaralás telelés, hogy megnyugodjon az a traumás szint, ami előlépett. Ez a lényeg. Amennyiben túl sokat kérünk, úgymond idézőjelbe, akkor bíró megítéleti azt, hogy ezzel, amit most az előbb elmondtam, tehát hogy mondjuk az hívjuk így, hogy örömszerzésnek, nincsen összehangolva az, amit mind kérünk, és pedig az örömszerzésnek az ára, akkor mondhatja azt, hogy nem ítéli meg azt az összeget a bíróság. Akkor miért érheti meg a biztosító társaságoknak bírósági útra terelni az ügyet, hogyha gyakorlatilag biztosan el fogják veszíteni a pert. Ez valamiféle időhúzási céllal is történhet? Meddig húzódhatnak el ezek a perek egy normál kiegyezéshez esethez képest? Most annyit még kijavítanám, hogy amennyiben a biztosító úgy érzi, hogy egyértelmű felelősség, akkor 90%-ban nem fogja bíróságra terelni. Előbb fog az megtörténni, hogy kisebb összeget fog megajánlani, mindazt az ügyfél elvárta. És akkor mi a teendő? Na, ez is egy érdekes kérdés. Tehát abban az esetben, hogyha kisebb összeget kínálnak meg, mint amennyit kérünk, vagy amennyiben hajlandóak vagyunk kiegyezni, azt az összeget elfogadhatjuk. És azt az összeget ki kell, hogy fizesse a biztosító, mint egy előleget. Az az összeg, amiről nem kell tovább tárgyalni, tehát az mind a kettőnek már megfelelt. Arra kell nagyon vigyázni, hogy a biztosító nem kötelezhet bennünket arra, hogy mink aláírjunk egy szerződést, egy megegyezést, hogy semmi többet nem fogunk kérni. Abban az esetben, hogyha mink igenis még akarunk valamit kérni. Tehát abból, hogy egy részét fizeti ki, nem vagyok köteles aláírni azt a papírt, hogy se a biztosító ellen, sem pedig a károkozó ellen nem indítok eljárást. És ez a megegyezés alapján elfogadott összeg mennyi idő alatt kerülhet a számlánkra? Ez nagyon gyorsan működik általában, tehát itt olyan 1-7-8 napról szoktunk beszélni, 10 nap, attól függ, hogy mekkora összegről van szó, de mikor már a megegyezés megszületik, és ők kapnak egy aláírt megegyezést, ott már nem szokott nagyobb húzódás lenni az időben. Itt az előző bejátszásban hallhattuk azt, hogy a biztosítási szakemberek felmérik a kárt. A kár felmérésénél mire kell figyelni? Előfordulhat-e az, hogy alulbecsülik a kárt? Így van, és rögtön kötök még egyet ehhez a gondolathoz, mindig fényképezzük le, amennyiben autóról vagy más járműről van szó, attól függetlenül, hogy a rendőrség lefényképezte vagy nem, mink is csináljunk minél több képet, mert általában rendőrségi fotók és jegyzőkönyvek fekete-fehérben készülnek, és nem igazán látszódik. Két lehetőségünk van, az egyik az, hogy megvárjuk, hogy kijöjjön a biztosító, a másik pedig az, hogy elvisszük egy mesterhez. És ez nem számít helyszínelhagyásnak? Nem, már arról beszélünk, igen, hogy a helyszínen is megvolt, és a rendőr utasít bennünket, hogy valahova szállítsuk el. Tehát az autót. Tehát a kárfelmérésnek nem kötelezően a helyszínen kell történni. Nem is ott szokott történni. Tehát a felbecslő az majd egy hét múlva, két hét múlva, amikor még bejelentsük a kárunkat, akkor fog jelentkezni, hogy megnézné az autót. De az nem zárja ki azt, hogy mi előszámlát kérjünk, sőt, az se zárja ki, hogy megjavítassuk az autónkat és benyújtsuk a számlát. Sőt, én inkább mindig azt szoktam ajánlani, hogy előszámlát kérjünk, ezt beadjuk a biztosítónak, és aztán ő eldönti, hogy megtéríti vagy nem téríti. Általában meg szokták téríteni az anyagi kárt teljes egészében, viszont amit még ajánlanék, ha a másik féle módszert válasszák, az pedig az, hogy megvárják a felbecsőt, az összetört mondjuk autóval arról beszéltünk,
akkor nem árt egy olyan cseles trükköt csinálni, hogy a mesternél legyen abban a pillanatban, amikor a felbecslő jön. Mert azért a mester kicsit többet tud mondani, megmondja neki, hogy na, még oda búj be és nézd meg, hogy ott valami még el van törve, amit esetleg mink nem vettünk volna észre, vagy pedig a felbecslő nem ír be. És hát nagyon gyakran előfordul az is, hogy totálkárosnak minősítenek egy autót. Tehát például van egy 5 éves autónk, X idő még hátra van a hiteltörlesztésből, az az autó ér mondjuk 5000 eurót, és a kárt pedig 8000 eurósra becsülik fel. Ilyenkor mi történik? Ez egy nagyon problematikus kérdés, amiben tulajdonképpen a bírósági praxis is egy kicsit meg van osztva. Most a saját véleményemet fogom mondani, nekem is folyamatban van pár ilyen perem, ahol megállapították, hogy mondjuk egy Yugo 500 eurót ér, viszont az ügyfeleim 600 euróból javítatták meg. Nem hajlandó biztosító 500 eurónál többet fizetni az autóért, és arra hivatkozik, hogy az általános feltételében benne van, hogy ő totálkárosnak ítélheti az autót, amikor ugye az következik, hogy megnézik a katalógus árát az autónak, és leszázalékolják attól függően, hogy mennyire lehet az leamortizálva az az autó. Én ilyen esetben mindenféleképpen a kötelmi jogi törvénykönyvet szoktam említeni, az pedig azt mondja, hogy olyan értékbe kell a kárt megtéríteni, amennyi tulajdonképpen mink fizettünk érte, tehát egész összegben, amennyi kárunk volt, ezt meg kell téríteni. Tehát nem mondhatja azt a biztosító, hogy én csak egy részét fizetem ki, ilyenkor megint a perlés az út, és akkor is a kár okozót is be kell perelni, legalább a különbségre. És a rengeteg perköltség és szakértői költség ellenére merjenek belevágni az érintettek egy ilyen hosszadalmas bírósági ügybe? Én úgy érzem, hogy mennyiben, tehát azt az ügyfél lehet, hogy nem tudja egyedül megállapítani, hogy felelős vagy nem. Vigyázni kell arra is, hogy van olyan is, hogy osztott felelősség. Nem biztos, hogy csak a másik fél a hibás. Ehhez hozzátartozik mondjuk egy olyan dolog, hogy amennyiben én nem voltam bekötve, és úgy történt meg a baleset, már osztott a felelősségünk, mert hogyha belettem volna kötve, valószínűleg nem lett volna akkora sérülésem. Úgyhogy ezt én azt mondom, hogy inkább szakemberre kell bízni, hogy perre menjenek, vagy ne. Hogyha ügyvédhez fordul az ügyfél, akkor rá kell bízni az ügyvédre, tulajdonképpen ő megmondja, hogy milyenek az esélyek. Remélem, hogy a beszélgetésünk során sok kérdésre megadtuk a választ. Köszönöm szépen, hogy a vendégünk volt. És köszönöm. Mi pedig újabb témával folytatjuk. A menekült kérdés Vajdaságban rendre felborzolja a kedélyeket, hiszen a nemzeti jellegű incidensek gyökerét sokan a községek etnikai összetételének megváltoztatásában látják. Míg korábban a háború elől menekülők, most többnyire a nyugatról visszatelepítettek jelentenek terhet az önkormányzatoknak. A törökbecsei képviselőtestület az ő megsegítésükre fogadott el egy cselekvési tervet, amely a magyar nemzetiségű önkormányzati képviselőket is megosztotta. A törökbecsei képviselőtestület március elején fogadta el a délszláv háború után idekerült menekültek és az uniós visszafogadási egyezmény értelmében visszatoloncoltak befogadását segítő programot. Ez a cselekvési terv 4 évre vonatkozik, és 30 millió dinárt irányoz elő. Ezt az összeget EU-s, illetve köztársasági alapokból biztosítjuk, azzal, hogy a község magára vállalja az összeg 10%-át. Tehát, ha kapunk 30 milliót, mi adjuk ennek az összegnek a 10%-át. Ebből a következő 4 évben 5 család számára házat, további 30 család számára pedig építkezési anyagot biztosítunk. Emellett beindítunk egy szocializációt. A tervet csak az LDP köré csoportosuló, a VMS-t is soraiban tudó hatalmi koalíció szavazta meg. Erdmann Ferenc, a Magyar Egységpárt képviselője nemmel szavazott, az SHP és a SZER képviselői pedig az ő javaslatára nem szavaztak. Erdmann fel is szólalt a cselekvési terv elfogadása ellen. Én az alkotmányra hivatkoztam, ugyanis az alkotmány kimondja, a Szerbia alkotmánya, hogy azokban a helységekben, községekben, ahol a kisebbség hagyományosan és jelentős számban él, tilos az úgynevezett
etnikai arányoknak a megváltoztatása. Ez volt az egyik indok, amiért ellene szavaztam, a másik pedig az, hogy itten ez a tervezet előlátja azt, hogy a menekülteknek, illetve a visszatoloncoltaknak, mert ez is benne van az akciós tervbe, munkát kell adni, illetve meg kell oldani a lakhatósági problémáikat. Erdmann képviselő az alkotmányra és az etnikai összetétel megváltoztatására hivatkozott, de itt ilyesmiről egyáltalán nincs szó. A többi magyar nemzetiségű képviselő a velünk való egyeztetés után a cselekvési terv elfogadására szavazott. Azért, mert felfogták, hogy nem hátsó szándékról van szó, hanem arról, hogy segíteni kívánunk azokon, akik már itt élnek. Tehát nincs szó a nemzetiségi összetétel megváltoztatásáról, és értelmetlen az alkotmányra hivatkozni. A koalíciós partnerénkkel való egyeztetés után és a községi szervezet tagságával, tehát megbeszélve, az mellett döntöttünk, hogy ezt támogatni fogjuk, mert elsősorban tehát egy koalíciós megállapodásunk van, ahol egymást támogatni fogjuk. És mi ennek nem látjuk olyan értelemben veszélyét, hogy ezt nem kellene megszavaznunk. Ragaszkodtunk hozzá, hogy kerüljön bele a tervbe, hogy csak olyan személyekről lehet szó, akik már itt élnek Törökbecse községben, és azokról, akiket a visszafogadási egyezmény értelmében visszatoloncoltak, de külföldre távozásuk előtt is itt éltek, vagy itteni lakcímük volt. Tehát ez a terv kizárólag őket érinti. 96 óta folyamatosan jöttek ide, menekültek. Összesen 2008 személy volt itten, abból nem mindegyik itt maradt itten, de jelentős számuk azért itt maradt. Úgy Törökbecsén is, másik településen is. Az utolsó kollektív elszállásolás, ami Kumándon volt, azt már jó pár éve felszámolták, tehát itt vannak köztünk is, hát ez már látszik. Ugyanakkor azt tudjuk, hogy az elmúlt 20 évben a lakosságnak a száma jelentősen csökkent. Elsősorban magyarok mentek el, 99-ig azért mentek el, mert ugye háborús helyzet volt, 99 után, 2000 után pedig azért, mert itten nem tudtak munkához jutni, nem volt meg a megélhetéshez lehetőségük. Na most azokon az embereken senki nem segített, ugyanakkor ezeken az embereken, akik idejöttek, ezeknek munkát is akarnak biztosítani. Mivel ez mellé még egy migrációs bizottságot is kinevezett a KKT, és hát ide mi is javasoltunk képviselőt, és el is lett fogadva. Pont abból kifolyólag, hogy első kézből tájékozódjunk, és hogyha szükséges, akkor ha esetleg úgy történne, hogy törvényszegés van, akkor abban az esetben mi reagálunk. És ezen kívül megpróbáljuk még azt is magasabb fórumokon esetleg elérni, hogy proporcionálisan, tehát a százalék arányba, amennyi itten a kisebbség, tehát a magyar közösség, esetleg ők is részesüljenek, ezek a szociálisan érintett emberek, a magyar emberek is, esetleg ők is részesüljenek ezekből a beruházásokból, ezekből a támogatásokból. De ezt csak is úgy tudjuk elérni, hogyha ott vagyunk a hatalom részben. A cselekvési terv indoklásában a község demográfiai helyzetének javítása is szerepel. A tervben felmerült a szerb többségű Kumánd neve is. Az ottani lakosok közül, bár sokan tudnak a cselekvési tervről, véleményüket csak ketten vállalták. Én is munkanélkül voltam, hagyja ezt. Mi itt elég jól vagyunk keseredve. Nem érdemes erről vitázni sem. Mindenképpen meg kell oldani a menekültek és a visszatoloncoltak kérdését. Ha ez rá a megoldás, akkor ilyen módon kell megoldani a lakhatásukat, hogy itt maradjanak. Több mint 200 üres ház van, de nem tudom, hogy kivenni meg ezeket, és milyen alapból fizetnék. Itt is az a gond, mint ahogyan az egész Vajdaságban, de főleg Bánátban, hogy csökken a falvak lakossága. Tehát ez segíthet abban, hogy a falvak továbbra is lakottak legyenek, és elegendő lakos legyen az iskola és más intézmények működtetéséhez.
Ahogy az iminti példából is láthattuk, a menekült kérdés még napjainkban is felborzolja a kedélyeket. Hogy ez miért lehet így, arról Penovácz Katalin szociológussal fogunk beszélgetni az elkövetkező percekben. Üdvözlöm a stúdióban! Üdvözlöm én is! Mennyire tekinthető természetes reakciónak az, hogy egy közösségbe beköltöznek mások tömegesebben, akkor ilyen heves reakciók alakulnak ki? Természetes reakciónak mondható, hiszen várható az, hogy ugye mindenkit érzékenyen érint, és esetleg egyes személyek, csoportok veszélyben érezhetik a saját identitásukat ennek következtében. Most ebben az esetben a kumándi példára gondolok, itt szerb többségű faluról van szó, ahogy hallhattuk, rengeteg az üres ház, és mégis hát ilyen kétkedve fogadják ezt a hírt, mert hát fennáll a veszély, hogy elfogynak, a másrészt viszont nem annyira örülnek a jövevényeknek. Hát gondolok itt arra, hogy nem is lehet tudni, hogy kiket fognak betelepíteni. Tehát azt ugye ennek az elfogadott terv alapján, tehát körvonalazva megvan, ugye, hogy a Nyugat-Európából visszatelepítetteket, illetve hát a menekülteket telepítik be. És hát most felmerültek itt olyan hát elképzelések is, ugye, meg hogy mondjuk sok roma nemzetiségű személyt fognak betelepíteni oda. Tehát ezeket a házakat roma nemzetiségű személyeknek fogják hát odaadni, vagy őket fogják ezzel a terv által tehát segíteni. Na most ez sajnos ez az etnikai csoport iránt elég nagy, tehát elég erős sztereotípiák vannak, és ez ugye még nehezíti ezt a folyamatot. Tehát is nagyobb ellenállásba ütközik. És hát ugye ezek a személyek a legális kivándorlás helyett a menekült státussal próbálkoztak, ami ugye Szerbiából kiköltözve nem lehetséges, és a beilleszkedésük ott sem sikerült. Mekkora az esélye annak, hogyha visszatelepítik őket, akkor itt be tudnak illeszkedni? Hát ezek a személyek, tehát ahonnan elköltöztek, ugye eleve az elköltözésük oka, tehát a kivándorlásuk oka azok annak egyértelműen gazdasági indítatásúak voltak, tehát ők valószínűleg ott is olyan anyagi helyzetben voltak, ami nem volt megfelelő. És egy jobb életreményében, jobb helyzetreményében vándoroltak ki, és egyesek ugye fel is adták az ottani, hát azt kell mondjam, egzisztenciájukat, eladták mindenüket csak azért, hogy kimehessenek, és mivel, hogy őket tehát most visszatoloncolják, akkor egy részüknek nincs is hova menni ezekből az okokból kifolyólag. A másik pedig nem illeszkedtek be ott se, és valószínűleg, hogy nagyon nehezen illeszkednek be ebbe a közegbe is. Mert ugye voltak, akik kivándoroltak, és ugye kint eltöltöttek bizonyos időt, esetleg ugye családot alapítottak, gyerekek születtek, és hogyha tehát ezekből a nyugat-európai országokból visszatelepített személyek gyerekei nem valószínűleg, hogy nem beszélik az itteni nyelvet, nagy valószínűség szerint. Tehát ha visszajönnek, akkor azok a gyerekek esetleg ugye iskoláskor előtti intézményekbe, iskolákba, tehát nehezen tudnak hát akár elindulni is. És hogy utána olvastam a témának, egy nagyon számomra érdekes adatra leltem, nevezetesen arra, hogy a betelepítetteknek a tolerancia szintje jellemzően kisebb, mint a befogadó félé. Ez miért lehet? Mert ugye, hogy itt láthattuk, a befogadó fél is azért. Hát igen, mind a kettőnek a tolerancia szintje meg fog változni nagy valószínűség tehát nem mondom azt, hogy mindenkinek. De egyes személyek, csoportok tolerancia szintje változni fog. Tehát itt arról van szó, hogy tehát mondjuk vegyük példának a menekülteket. Tehát nekik eleve a valamilyen etnikai indítatásból, hogy így fejezzem ki magam, kellett elhagyniuk esetleg az otthonukat. Tehát már egy részről az ő hát etnikai identitás tudatuk az veszélybe forgott. Tehát most megint bekerülnek egy más közegbe,
tehát, és ők igyekeznek ezt ugye megőrizni, és hát hogyha persze nem kellően szívélyes fogadtatásra találnak, akkor ez csak még fokozódik. Ugye műsorunk elején egy temerini riportot láthattunk. Nagyon sokan úgy gondolják, hogy a nemzeti jellegű kilengéseknek a gyökere is éppen a menekültek betelepítésének kérdésében keresendő. Felmérések szerint mennyire van valós alapja ennek? Hát Temerin az, hát mondhatni egy elég különleges példája ennek az ilyen, hát akár a toleranciának is, meg egyáltalán így ezeknek az etnikai csoportok keveredésének is, mivel hogy ugye Temerinbe, tehát még a délszláv háborúk idején nagyon sok személyt telepítettek be, és ott valamiféleképpen, tehát a magyar közösség identitás tudata is nagyon erős. Tehát itt, mint hallhattuk, lehet hallani hírekbe is, ugye, hogy különböző ilyen ifjúsági szubkultúrák alakulnak ki a nemzetiség alapján. Tehát legyen szó akár magyar nemzetiségűekről, akár más nemzetiségűekről. És ha nemzetiségi kérdéstől eltekintünk, akkor ugye ezek az emberek, legyenek ezek háborús menekültek, vagy Nyugat-Európából, visszatoloncoltak, valamiféle egzisztenciát feladtak, nincstelenként jönnek ide, és hát az ő számukra biztosítanak lakhatási lehetőséget a befogadó községben. Egy rossz szociális helyzetben lévő csoport költözik be olyan helyre, akiknek ugyan sehonnan nem kellett elmenekülniük, de ugyanúgy rossz szociális helyzetben élnek. Ez milyen fajta konfliktusokat eredményezhet, vagy eredményezhet-e egyáltalán konfliktusokat? Eredményezhet, tehát ez megint csak oda vezethető vissza, hogy az ő beépülésük, integrálódásuk a társadalomba, vagy abba az adott közegbe, ez megnehezedik azáltal. Tehát mivel, hogy ugye az ott élők is igen nehéz sorsba élnek, rossz gazdasági, szociális körülmények között esetleg, és utána tehát érkezik egy más csoport, akinek viszont valamiféle, hát ez tulajdonképpen egy bizonyos pozitív diszkrimináció. Tehát bizonyos előnyöket élveznek az miatt, mert ők egy etnikai csoporthoz tartoznak, vagy egy bizonyos szociális helyzetben vannak. Tehát mint menekültek, vagy mint visszatelepítettek. Itt a törökbecsei példában is hallhattuk, de tulajdonképpen ezzel az összes vajdasági községnek szembesülnie kell ezzel a problémával, és szembesül is, hogy különböző szocializációs programokat is indítanak. Ezeknek mennyire lehet értelme, vagy hogyan kell ezeket úgy csinálni, hogy ezeknek valós eredményük is legyen? Hát szocializációs program, tehát egyrészről lehetne úgy, hogy úgy fejezzem ki magam, az ottani őslakosok, tehát a már régebb óta ott élőknek esetleg kicsit közelebb hozni ugye a csoportokat egymáshoz. Tehát ez mondjuk egy részről. A másik részről pedig valamiféle, hát egy kompromisszumos megoldás, tehát lehet, hogy mind a kettőnek engedni kellene, meg kicsit összehangolni, hát tulajdonképpen a kultúrákat. Ez a szocializációnak az egyik szegmense, a másik szegmenséhez viszont munkavállalás is szükséges, ahogy a riportban is hallhattuk, itt például nem csak munkát találni segítenek, hanem az átképzésben is segítenek, de elég nagy az ellenállása a betelepítettek részéről, mert ugye, hogyha Koszovóról telepedett ki valaki, akkor neki megfelel az, hogy kapja az onnan érkező, az onnan folyósított segélyt, és nem is akar dolgozni. Ezeket az akadályokat hogyan lehet áthidalni? Hát nem tudom, ez megint csak egyrészt kulturális jelleget is ölt, a másik pedig az, hogy abszolút anyagi szempontok által van vezérelve. Tehát, ha ő most dolgozik, és lehet, hogy kevesebb pénzt fog hazavinni, mint hogyha ő a segélyekből él. Tehát ez megint csak eldöntendő kérdés a betelepítettek részéről, vagy a menekültek részéről. De viszont munkát vállalni sem könnyű nekik, mondjuk akár a nyelv ismerete miatt, akár ugye az iskolázottság, ami nagyon sok esetben ezeknél az etnikai csoportoknál nagyon alacsony. Tehát nem is tudnak megfelelő munkát vállalni adott esetben.
Ja, Vajdaság sok nemzetiségű tartomány, és ezzel nagyon sokat szoktak kérkedni a politikusaink, különösen az Európai Unió felé, de ennek ellenére vannak nemzeti jellegű kilengések, ezeknek orvoslására például, vagy szoktak toleranciatábort szervezni, ez minden évben szokott lenni. Ezekkel mi lehet a probléma? Működhetnek ezek, hogy a fiatalokat szólítsuk meg elsődlegesen, mert ugye a felnőtteket megváltoztatni, és az ő beidegződéseiket megváltoztatni, az elég nehéz. Hát persze, mindenféleképpen az ifjúság, illetve a gyerekekre kellene hatni, de hát megint csak a helyzet az, hogy tolerancia táborba is, tehát nem küldhetnek senkit ilyen rehabilitációs céllal, tehát valószínűleg, hogyha már valakinek voltak ilyen nemzetiségi kilengései, akkor nem, tehát büntetésként nem küldhetnek. Tehát annyit tehetnek, hogy esetleg megpróbálják a másik kultúráját megismertetni vele valamilyen módon. Tehát a tolerancia tábor tulajdonképpen, ami már évek óta Topolyán van, tehát erre épít. Tehát a környező régiók, nemzetiségei, környező országok kultúráját ismerjék meg a fiatalok. De hát a másik dolog meg az, hogy a tolerancia táborba jelentkezők már eleve úgy tűnik, hogy nyitottabbak erre. Akkor esetleg talán az segíthetne, hogyha mondjuk ifjúsági irodák helyi szinten szerveznének ilyen jellegű csoportos foglalkozásokat? Hát akár, ha bár itt felmerül, hogy mekkora érdeklődés lenne. Tehát ez egy nehéz kérdés. Nem lehetetlen, de viszont szerintem igen bonyolult. És a tetézi az, hogy a másik oldal meg az, hogy kihalnak a falva. Hát igen, ez megint csak egy probléma. Tehát egyrésztről erre megoldás lehet az, hogy betelepítenek embereket, de pont ezeknek a betelepítések, ezek eredményezhetik azt, hogy utána bizonyos már korábban ott lakó csoportok elhagyják a települést, hogyha megvan ez a kulturális ellentét. Tehát, hogyha nem érzik magukat akár fizikailag biztonságban, gazdaságilag is, ha látják, hogy esetleg más csoportok előnyöket élveznek, stb., akkor azt választhatják, hogy akkor ők elköltöznek máshova. Tehát ez egy ilyen kétoldalú dolog. Köszönöm szépen, hogy segített a kérdések megvilágításában. Köszönöm szépen. Mi pedig folytatjuk tovább. Ugyanis a környezetükbe való beilleszkedés nem csak a menekültek számára okoz nehézséget. Sokan vannak olyanok, akiket nem fogad el a saját környezetük, a megfelelő támogatásról pedig csak álmodhatnak. Ők a fogyatékkal élő embertársaink, akik naponta küzdenek a hátrányos megkülönböztetéssel. Zenta központjában a Down-szindróma világnapján az idén is megtartották azt a sétát, amellyel az elfogadás fontosságára szeretnék felhívni a figyelmet. A Down-szindróma napját először 2006. március 21-én tartották meg Svájcban. Az ENSZ közgyűlésének bizottsága azonban csak néhány évvel később, 2011. novemberében fogadta el, hogy március 21-e a Down-szindróma világnapja legyen. A dátum a harmadik hónap 21-e a Down-szindróma mögött álló három példányban jelenlévő 21. kromoszómára utal. Az előterjesztést Brazília nyújtotta be, és 78 ENSZ tagállam támogatta. Ez óriási lépést jelentett a Down-szindrómások és családtagjaik, valamint az értük dolgozók és minden olyan ember számára, aki azt szeretné, hogy a Down-szindrómások életminősége javuljon, és emberi jogaik ne sérüljenek. A világnak célja, hogy felhívja a figyelmet a Down-szindrómára, növelje a megértést és segítsen abban, hogy a Down-szindrómások teljes életet élhessenek, méltósággal és a társadalom aktív tagjaiként. Ezen a napon jellemzően olyan események zajlanak, amelyek felhívják a figyelmet a Down-szindrómások teljesítményére, és támogatják a függetlenségüket, önképviseletüket és döntési szabadságukat. Zentán a Down-szindróma világnapja alkalmából az érintettek és támogatóik már harmadik éve közös sétával hívják fel a figyelmet az elfogadás fontosságára, valamint arra, hogy a Down-szindrómás személyek ugyanolyan emberek, mint bárki más. Éppen ezért ugyanúgy megérdemlik a társadalom megbecsülését is. Az akciót a Kéz a Kézben értelmi fogyatékosok és segítőik civil szervezete hívta életre, amely már több mint egy évtizede segíti a község területén értelmi fogyatékkal élő személyeket.
Az idei sétát követően a résztvevők a Mesiház kiállítási termében közösen megtekintették azt a Down-szindróma világnapja alkalmából készült filmet is, amelyben más országokbeli társaikkal együtt az entai sérült személyek közül is többen szerepelnek. Majd a filmben látott gondozottak és segítőik jelképes ajándékokat kaptak. Mi a célja a március 21-i sétának? Hát itt az a célja, vagy ez a Down-szindrómások világnapja, hogy ezeket az emberkéket is fogadjuk el olyannak, amilyennek ők meg vannak alkotva, hogy ők is közösségben tudjanak lenni, és ne forduljunk el tőle. Én most láttam az utcán, hogy jöttünk befelé, hogy elég sok ember még mindig elfordult tőlünk, mikor meglátták, hogy mi jövünk azok, és úgy elfordították a fejüket, meg szinte lehajtották, hogy ne lássák meg esetleg, hogy ez is van, de ez így van, hogy őket is el kell fogadni olyannak. Fogadjuk el őket is, mind embereket. A kéz a kézben értelmi fogyatékosok és segítőik civil szervezete vezetője szerint ugyan az elmúlt évek során nagyon sokat javult a helyzet a Down-szindrómások elfogadásával kapcsolatban, de még mindig rengeteg a tennivaló. Szerintem itt Zentán egyre jobban azért mutatkoznak, akár az önkormányzat részéről, vagy a Vöröskörös részéről, vagy mindenfelé úgy látom, hogy vagy a rádió, vagy az újság, mindenfelé próbálnak elfogadni bennünket, meg egyre jobban azért, hogyha megjelünk azért, akkor támogatnak bennünket. A szervezet napközis foglalkozásai keretében jelenleg 22 sérült szeméről viselnek gondot, ezzel is hozzásegítve őket ahhoz, hogy minél teljesebb életet élhessenek. Mi az ősz folyamán kerültünk kapcsolatba, nekem is van egy Down-kóros fiam, és akkor rajta keresztül. Milyennek látja az egyesület tevékenységét? Nagyon jónak és hasznosnak látom, mert foglalkoznak a gyerekekkel, lekötik őket, egész napos tevékenység folyik a szervezetben. Reggel tornával kezdünk, reggelizünk, utána eltakarítunk, föltakarítunk, és utána kezdődik az a foglalkozás délig, tehát 10-től délig van, amikor szinte aktívan mindenkinek valamiben részt kell venni. Most készülünk már most az anyáknapi műsorra, tánccal, énekkel, színdarabbal, verseket tanulnak, meg még az mellett kezdik csinálni, a húsvéti képeslapokat csináljuk most, meg most már majd ezt befejeztük, akkor kezdjük a meghívókat készíteni, meg a teremdíszítése az anyáknapi műsorra, ami május 4-én lesz. Én ott nem teszek kivételt, hogy ő az én gyermekem, úgy tekintek rá, mint a másik többire. Úgyhogy hogy ennek mekkora jelentősége van, szerintem ő se úgy kezel, mint az anyukáját, nem úgy nézem, hanem úgy, mint egy másik nevelőt. A szakemberek szerint joggal merülhet fel sokunkban a kérdés, vajon melyek azok a legfontosabb dolgok, amelyekre valamennyiünknek jobban oda kellene figyelnie annak érdekében, hogy megkönnyítsük az értelmi fogyatékkal élők közösségbe való beilleszkedését. Türelem, megértés, szeretet. Szeressük őket, fogadjuk el, és az ő kis szeretőtüket is fogadjuk el. Ne húzózkodjunk, mert nem biztos, hogy az, mikor ő ránéz, vagy valami, hogy ő a rossz szándékos, hogy biztos, hogy ő nem rossz szándékkal, ő csak jó szándékkal megy oda ahhoz az emberhez. De nagyon sok ember ezt nem tudja elfogadni, úgy meglássa, hogy most oda megy ő hozzá, hogy jaj, most mi van. És tehát szeressük egymást, fogadjuk el, ez a legfontosabb. A kéz a kézben értelmi fogyatékosok és segítőik civil szervezete alaptevékenységei mellett igyekszik minél jobb kapcsolatot fenntartani a környező települések hasonló szervezeteivel is. Ugyanis azt remélik, együtt talán még hatékonyabban szállhatnak síkra célkitűzéseik megvalósításáért, azaz a fogyatékkal élők elfogadtatásáért és társadalomba való beilleszkedésének elősegítéséért. Ezzel műsorunk véget ért, de ne váltsanak csatornát, mert következik a vallási műsor. Egy hét múlva pedig Bágyi Ribán Renáta várja önöket ugyanebben az időben a képernyék elé. Szép estét kívánok!